folytassuk ott, ahol ma hajnalban abba hagytuk, egy picit még belenézzünk a játékba, aztán több streamára, vagy a hétig nem lesz várható. Legközelebb majd pénteken lesz újra stream, amikor meg már az Elden Ringbe nézzünk bele, úgyhogy a Horizonban ezért is ez lesz az utolsó ilyen nézzünk bele rész. Úgyhogy most lehet, hogy annyira nem is fogok inkább sztorizni, azt meghagyom nektek, hogyha tetszett. És lehet, hogy én inkább most itt ezen a külső területen fogok csak itt sétálni, és így megnézni, hogy milyen egyéb mellékfeladatok vannak még a játékban. Amúgy, amit így este így kihagytam, így zárosnak, nem, már én is fáradt voltam, úgyhogy nézzétek el nekem, hogy maga a játék az hihetetlenül jó, úgyhogy ha gondolkoztok rajta, akkor tényleg vegyétek meg. Még akkor is, ha ugye most PS5-tel szórakázok, de a 4-eseknek is megéri befizetni erre a kalandra. És csak kíváncsi vagyok valamire, hogy csinál-e valamit a ravasz. Jó, oké, semmit nem csinált. Nem csak így olvastam, hogy van-e a ravaszoknak egy ilyen különleges képessége, hogy sokáig tartom ki. Na. A mai reggeli tálába. Hoppá, azt hiszem csak volt. Lehet, hogy a multi lesz az a malac. Vagy... Nem? Még nincs össze... Minden? Ez az, igen. Megvan a mai reggelink is. Ja. Na szóval visszatérve... Hol a malac? Nem van. Ha nincsen PS5-ösötök, akkor is megéri beruházni rá, mert egyrészt ingyen upgrade-elődik PS5-re a 4-es verzió, szóval még semmilyen extra költséget nem kell érte felszámolni. Amúgy meg PS5-ön nem mondtam meg. Nem vesz észre, ha mozgok. Meg PS5-ön azt még nem mondtam, hogy az, amit a controller folyamatosan csinál, az elképesztő, hogy valaki észrevett. A nagy mondókámban. A másik része egyébként, ami nagyon tetszik a játékban, és ez az egyben nem volt, hogy itt például le kell szednem róla ezt a részét, ami most egy nem sikerült. És igen, dodge-olni se tudok még. Vagyis tudok, csak rossz kombót nyomok, hogy például ezt a részt itt le kéne szedni a pociáról például. Ami barátunk nem szeretne, hogy eltaláljak. Itt van még ez a hátsó tartálya is, egy fontos rész, és most pont a szemét akar. Mindegy. Nem? Megimelik? Így összedodge-olsz. Na szóval ez is érdekes, hogy vannak rajta például ezen két olyan elem van, amit ha ez az... nem találtam el. Amit ha nem szedek le róla, akkor el fog pusztulni, és így úgymond oda lett az értékes út. Nem,
valószínűleg lassítva csinálnak. Én most nem arról szó, hogy én nem akarok eltalálni szegét. Csak szimplán a lootra megyek. Ami egyrészt a kocsiamban, a másik mellett. Néha figyelj! Róka bangusztás robotkám. Hát azért lehet benne célozni, hogy nem szimplán csak én akarok. Le akarom róla fejteni azokat az alkatrészeket, amik így lerobbannak már ott. Na, tudom, hogy le tudom számolólag élni. Ó, és pont meghalt. Na mindegy. Szóval láttátok, hogy itt ez a... Például, ha ezt nem szoktam volna le, akkor ez felrobbant volna. Itt a hasán volt egy olyan, ami viszont... Az viszont felrobbant. Így viszont ez így megmenekült, és az enyémek lettek ezek a fontos dolgok. Szia Zoli! Szia, szia! Úgyhogy itt tömören ennyi, de egyébként így mindenre jelez a kontroller. Ezt is érzem, hogy folyamatosan most érzem, ahogy itt a fülhez itt így simogatja a élő testét. Ezt így lehet fogalmazni. Bogyóevés, ez fontos. Itt is egy, nem, ez meghalt. Az is egy pozitívum a játéknak, legalábbis számomra nagy, hogy magyar. Egy este ezért is volt egy kicsit ilyen felolvasó estszerűség, hogy nem érted. Az első rész az megvan. Nagyon nem játszottam vele, de inkább úgymond ez miért zöld állékot húlva. Fogalmaznék, hogy megvan. Ez a foszforeszka üzletük nem volt itt, de a malacka viszont szeretném megegyük, úgyhogy eleget teszünk kérésének. És ez mi? Zöld csillámcsík. És mit csinálok, ha én azt így megüzeltem? Zöld csillámcsík. Úgyhogy felveszek. Drága kő. Zöld, mint a nafta. Kemény és csillagos. Csak. Tárgylista. Nyersanyag. Meg az is tökre tetszik, hogy minden apróságot lefordítottak. Hol van ez a... Itt felszettem. Érdekel... ott volt. Zöldség. Na. Egy ritka rendkívül értékes zöld kristály apró darabja források. Leggyakrabban a keleti régióban található, leginkább a járatlan helyeken. Felhasználhatóság fegyverek és ruhák fejlesztéséhez, valamint ritka tekercsek, szövések és gépalkatrészek beszerzéséhez a kereskedőnél. Na, akkor lehet, hogy még nem is tudunk minden alkatrészt megszerezni. És most magyarázza a játék. Találtál egy darab zöld csillámot, ami egy ritka és értékes nyersanyag. A zöld csillám, mivel minden talján megtalálható, és egyes fegyverek és ruhák fejlesztéséhez használható, vagy egyes kereskedőkkel elcserélhető. Na, tehát értékes anyagot találtunk. És ha nem bánjátok, én most csak itt megnézzük akkor ezeket a kérdőjeleket, és tényleg így inkább ha meghoztam valakinek a kedvét, annak örülök. Én meg most akkor így megnézzük így az egyéb dolgokat, és itt lootolgatok. Aztán majd, amint végzünk a végigjátszás sorozattal, akkor természetesen ezt is ki fogjuk játszani. Nem azt jelenti, hogy most itt elköltöttem 20 000-et is így. Nagy a mellényem, és ennyi volt részemről a játék, hogy nem, tényleg nem a játék ellen szól ez most, hogy nem fogunk vele játszani. Inkább csak itt soha az életben nem fogok haladni, ha most ebbe a kalandba belevágok és meg mással. Így is játszanék, igaz robotkám?
Ennek például ezek a seggén lévő cuccok. Na, ez, amit leválasztottam, ez az értékes. Ezek a nem tudom mi, amiből 3 is van. Jószága. Meg a szarvát kéne összevenni. Mikor ami nekem ebben a játékban még úgymond nehéz, hogy most majdnem mentem volna a vad után, de valahol itt van az alkatrésze, amit leblogott, és vannak olyan problémák, hogy nem találom ő, meg nem akarja, hogy megtalálja. Mindjárt leszedem a másik számládat is, úgy. Add gurul. Marha jó. Ott van, látjuk. Na, most gyorsan összedjük. Inni. És hol van barátunk a lény? Amúgy meg csak azért útolok itt együtt, mint a hülye gyerek, mert kellenek a nyilakhoz, amiket még nem a legjobban célzok. Oké, barátunk ottal megelészik. És hol van az, amit leszettem róla és gurult? Na igen, nekem csak így ennyi problémám van, hogy én mennék a vadra, de... ott van. Amit leválasztok róla, az meg is szépen itt megküzdött érte, aztán itt hagyom a természetlány ölébe. Bújja? Hol van a robotunk? Szerintem az lesz az, ami távolban van, de mindjárt fókusz segít. Erre még jó a fókusz, nem tudom, hogy kit támadtam, nem? Igen. És ha leszettem a... Nem. De viszont ő az, igen, itt azért a töltségjából látszik, igen. És lőszer, akkor csinálni kell természetesen. A nagy vadászok szépen. Kosan így kosonva. Csináljuk. Hol vagy? Ott itt fursz. Nem talán rád látok és meg fog szavarni. Igen, ott szikrázik ő a... Itt. Úgy, azt is leválasztottuk így szépen. A másik jó része egyébként, hogy ezzel viszont írja a leírás is, hogy egyes képességeitől megfosztom szegényt. Ami rám nézve jó, neki viszont annyira nem. De hát ez van. Így. Au. Akkor mondom, hogy így nem fog el. Igen, akkor ha én most így elbújok. Ennyire okos az AI, keresel? Vagy föladsz? Még azt a hátsó kék vizét még le kell róla hántolni, és utána jöhet utána jöhet a szarba. Gyere! Jó. Bújjunk, ez az. Ez az. Barátunknál valószínűleg rosszul lát, ezt a kéket kell most róla lekapni. Megvárjuk, amíg szépen lenyugszik, és elfogadja, hogy elvesztek minket. Mindig. Na. És ez a kék cucc is egy értékes és fontos eleme, amit most... Csak a lesbírom, ez az, leválasztottuk. Na mindegy. Hát a szarvat az... És hol van a... a társadat. Csak nincs meg. Na. És már is sikeres volt a vadászat, mert minden. Egyedül a szarvát nem szedtük le. A szarvát azt feláldoztuk, de ami hátán volt, azt mindent szépen megszereztük.
Én azt mondom, hogy nézzük meg már végre ezt a kérdőjelet, ami azt mondja, hogy arra kell 33 lépcsőt tenni. Közeletek vagy ez ott fönt lenne? Egyébként. Ez hol van? De valahogy föl lehet jutni. De hogyha? Jó, lehet, hogy azt a kérdőjelet ott hagy. Most így melléktartalmakat akarok bemutatni, nem az, hogy keresem az utam és nem találom. Kéne fölmászni. És akkor valami lesz. Most ott mászok, ahol hivatalosan a játék nem gondolta volna, hogy én oda fölmászok. És ki látott meg? Oh, hát. És békén hagylak. Szerintem ezt a kérdőletet itt hagyjuk a... Nem is lehet játékba repülni, max. Akkor visszamegyünk érte. Vagy... nem is. Itt van egy út, lehet, hogy innen lehet oda jutni, és akkor itt van két kérdőjel is. Tehát megnézzük azt a kérdőjelet. Ilyen kérdőjeles stream lesz. Ez a mai kis rövidke. És valami falát. Ott van, hogy mi lesz engem észre. Na, azt például meg lehet mászni. Nézzük meg. Valami nem volt, hogy... hát ha... arany szirom begyűjtése. Ezt a varát meg itt hagyták nekünk. És ennyi volt. Talán nem mászhatunk, akkor lemegyünk ezért a célut. Ó, és ez egy tavi virág, vagy tavi út. Na nézzük valami. I think I can climb up this cliff. De lehet There's anything mászni. interesting at the top. Lehet mászni. Mi van? Minden alulról is? Hát akkor innen alulról kilútulj ki gyakosan. Te megengedte akkor? Ja, ez is. Az is sárga, ezt nem láttam. Azt is ott, ha már zöld. Ez mi? Valami virág. Akkor másszunk. Jaj. Ezt a fejlesztők miért rakták oda, hogy ez nem mászható, én nem mászhatok arra. Nem értem.
Engedte? Nézzük innen. Hoppá. Akkor messzünk innen. Jó. És akkor föl is menjen. De vagy utóbb csak kiderítjük, mik azok a kérdőjelek. Most megvan az oka, csak úgy nem szoktak a fejlesztők kérdőjeleket pakolgatni ide. És kettő jól eltávolodtam. Nézzük meg ezt a kérdőjelet, az van, mert így kezdek rá közeledni. Nem mereszkedni akarok el. Fölfelé van a kérdőjel. Arra. És oda hogy megyek le? Egy képesség kéne, vagy? Látom. A szikra rossz oldalán vagyok csak. Mászi. Ezt felszettük. Oké. És mi még följebb akarunk menni. Mondjuk ez is tök ötletes a fejlesztőktől, hogy mutatja a játék, hogy mely elemeket tudom megmászni, és nem pedig így ugrálok a sziklára, mint a hülye gyerek, és próbálom megfejteni, hogy hú, ott a város. Nulla hiba fölküldi. Lehet, hogy oda is be kéne menni, megnézni, hogy a városban mit csinálhatunk. Old Karja watchtower. I wonder what's inside. Na, de most már Ilaj azt mondta, hogy az egy őrtorony, akkor... Ó, basszus. De ott se... Jaj. Azt mondta, hogy... Au, ez egyre rosszabb lesz. Ajajajaj, hol vagyok? Hát ezt ügyesen elintéztem. Na most jön az, hogy baj van. Így, jó, oké. Élő, még bírja. Annyira nem, hogy... És aztán kereshetem, hogy hol másztam fel. De ez marha jó volt. Tőlem. Milyen? Én ezt ott nem gondoltak arra, hogy vannak olyan szerencsétlenek, mint én, és így lepottyannak, és most így néznek ki a fejükből, hogy ezt hogy tudják még helyre hozni. Hát, most kiderül, hogy Eloy be tud-e szorulni valahova. Egyelőre remekül elveszkedik. Mondjuk van egy felfelé vezető út, hogy innen egyszerűbb lesz. Ja, itt voltunk. Na, akkor újra. Azt mondta, hogy most beszorítottalak. Az előbb itt tök szépen másztál, úgy. Na. Azért is megnézzük azt az őrtornyot? Ja. Igen, erre kell menni, ott vannak a kék jelek. És hogy nem tudnál fölmászni a sziklára? De az előbb is innen támadt valahogy. Vagy nem. Ott. Úgy. Itt.
Itt mentem fel. Jönni. Összehozzuk. Nézzük azt az őrtornyot. Addig élek is. Próbálok ügyesen nem lásni még egyszer. Ja. Kaptál? Úgy szépen messze. Nem tudom felmenni. Jó, hát a párja vége van. Lesz estére, ja, itt van a felmásztunk. Na és ahhoz a toronyhoz fogunk eljutni. És megnézzük, mi történik, ha interaktálódok vele. Miért fontos nekem az a torony, hogy oda jussak? De úgy nézzük, oda hülyeség is volt lehet átugrani, mert semmi nincs. Nem följebb menni, amíg följebb akarok jutni. Nem tudok följebb menni, játék. Nem értem. El akarok jutni, de nem mászhatom meg ezeket a sziklákat. Kaptál? Ez az. Megkapta. Jó. Ez az. És akkor most gondolom arra. Hogyha leesek, még az se gond, mert onnan föl lehet oda menni. Megpróbáljuk meg ezt egy ugrással. Jó, nem baj. Ez most nem gond, mert ezt... Mi is meg lehet oldani, okosba. Elengedheted. Mászunk tovább. Azért egyszerű ez a tornyos dolog itt. Megtalálni azt a útvonalat, hogy hogyan jutsz át. Mit tud a torony? Miért jó nekem azt, hogy most így meghódítalak? Miért éri meg nekem ez? Mert mondom, ez a torrészok attól félek, hogy leesek. Megszenvedtem a feljutással. Ja, és ott van. És lila. Itt a lila cucc. Jelző lencse begyűjtés. Akkor ez ilyen nem csipítők. Guess I'll figure out what to do with it later. A középlencse domború üvegdarab, amely megtöri a fényt. Egy karja jelző tornyából került elő. Láncmarrástól keletre. Csak azt nem tudom, hogy nekem az most miért volt ide jó, hogy ide fölmásztam. Csak innen látom a... Azt jelzi a játék, hogy most sokkal magasabban vagyok, és az alacsonyan van. Wood and crumbling stone. Próbálja. Hold up. A box meghal. I'll stash this away for later. A vízesésnél... Úgy szépen szikláról, csak nem szabad nagyon le sodródni. Jó, itt megyünk.
Addig jó, amíg én vagyok magasabban és nem fordítva. Nem tudom. Aha. Ezt így kitalálták. Okosabb a fejlesztők. De hogy lehet oda? Köszönöm, hogy mozgatják pont azért, hogy lehet oda jutni. Na mindegy. Azt ott hagyjuk. Azzal ne bajlódjunk. Itt van megint egy magas részem valami pont. Nézzük meg akkor azt a kérdőjelet is. Az megint egy torony. Ezt hagyjuk, a tornyot már láttuk akkor. És valami újat nézzünk meg. Akkor bemegyünk a városba. Csak, de mondjuk ezt kideríthetjük. Milyen mély ez? Nem elég mély. Határozott a mély. Ez határozott a volt. Szerintem mélyebb. Na, akkor nézzük meg, hogy ennek mélynek kell lennie. Oké. Játék nem bírta feldolgozni olyan gyorsan mostan. És valami képik a víz alatt. Ez mi? Most látom. Nézzük meg. Nem, kimegyünk, a víz alá megyünk, mert ez képlik. Hú, de nagyon... Mi is ez tetszik. De nagy. Itt meg már kék a fénye. Felfedezzük ezt a barlangot szerintem. Mindent is felfedezünk. Ez akkor lesz, ha megint olyan helyre megyek. Ez mi volt? Ez az én árnyékom. De már van árnyékom a vízben. Azt hittem, valami vízi robot. Ott valamit találtam. Lehet, hogy a kérdőjel ide hív meg is fölfelé. Viszont vízi robotnak nyoma sincs. Ezt felszedjük. Azt mondta, a játék az érdekes. De nem. Tovább. Kíváncsi vagyok, hogy itt, vagy most valahogy fel fogok fedezni. Na, még a ballonnak is van. Ott egy kérdőjel. Ugye elhaladok mellette. Hol a kérdőjel? A víz alatt van. És mi van a víz alatti kérdőjelben? Merül ide? Érdekelne. Két látod, de most a kérdőjel jobban izgat.
Még nincs meg a szükséges felszerelésed ahhoz, hogy elég mélyre úszz az előrejutáshoz. Ez nem ér, akkor miért jelzett meg? Gonosz. Mi? Gyorsan fel. Ez így gonosz volt. De mennyire tudok megfulladni? Úgy köc. Volt valami barlang. Blokkolt útvonal, hiányzó eszköz szükséges. Akkor menjünk erre. Nézzük meg, mi van a túloldalán. Biztos sokkal tették bele ezt a fejlesztőt azért így. Nem? Nem gondoltak bele, hogy én ide most így felfedező kalandot teszek a víz alá? Vagy majd egy küldi ide hív? De nem bírok. Ne ereszkedni ehhez a ládához. Vagy... Itt volt valami láda. Jó, ezt kilótoljuk. Most felúszunk, és utána megnézzük a kijáratot. Jó, oké. Menekültem. Na nézzük. Ez érdekel, mi van itt. De egyébként amúgy érzem a kontrollernél most, ahogyan így úszik, amikor így elrugaszkodok, akkor így rezdül egyet. Ahogyan. Hú, milyen színe. Hova kerültem én? És most fogok meghalni, mert tiltott területre tévedtem. Na, hol vagyok? Onnan ide kerültünk. De vagy. Ez tök jó volt, tetszett. Na, akkor most nézzük meg a várost. Na mondjuk cseles a játék, mert tiballag. Víz alatti barlang. Mert azt nem mondja meg, hogy itt van valami, amit nem tudok megszerezni, és mozgatja a fantáziámat. Na, akkor menjünk előre a sztoriba. Nézzünk be a városba egy kicsit. Igaz, malacka? Kis út az mindig kell. Dinók visszaszpavnolnak. Akkor bármikor vissza lehet jönni, útolni. Volt egy kék izé. Azt mondod, hogy... Én elvitt a játék arra, mert nem akarok lenni, mindegy. Ez a Horizon. This pigment would work well on armor. Ilyen ez a Horizon, arra viszont már nem gondoltad volna. Akkor erről is leszedjük azt a dolgot. És már Élo így. Várjál, ne? Engedd el?
Ja. This place has seen better days. Akkor ezt a tornyot is szépen meghódítjuk. Ez most már dölt. Ez olyan betörhető azért? Nem. Szivatos lesz ide. Tervezték. Send this to my stash. Jaj, nem. Kell valami. Nem tudom, Made it. kapaszkodhat. And there's another one of those devices. Én ezt is leszedjük. Lens. Guess I'll figure out what to do with it later. És leereszkedünk. Így, stílusosan. Csak stílusosan. És most úgy kéne leereszkedni, nem törjük ki a nyakunkat. Jaj. Írni. Mehetünk is tovább. Nem erre vezet az én utam, az úgy nagyon jó. Lejjebb kell jutni. Ez a baj, addig jó, amíg lejjebb kell csak lenni. Akkor így. De tetszik, hogy annyira nem sérülékeny, azért rendesen vibrágattak lefelé szegény lány. That must be chain scrape. Hmm. Trainer said I could A get my bow bogyózka? upgraded in there. Might be able to tinker with my other gear too. Kő az nem kell. Gépek. Bogyó. Pityi bogyó. Kopár fény erre. De hogy itt mindent mutatsz nekem. És egy idő után azt mondom, hogy ott hagylak. Annyira nem tudom, hogy hú, az most egy értékes út, vagy sem. Ott hagyjam, menjek tovább. You look edible. Once you're cooked. Ők érdekesség, hogy az első részben kristály. Ott zöld növényt gyűjtök, itt kék gyűjtök. Ezt viszont mondta, hogy az értékes. Muszáj volt leugrani. Na, nézzük. Hát igen, szeretnék eltaláltatba, szeretnék menni. Welcome to Chainscrape, Savior. Open up, guys. Jor's orders.
Good enough for me. By the forge. Petra? Aloy, what are you doing here? About time there was something worth looking at in this dump. It's nice to see you too. And not a moment too soon. Come on. Damn brewery's the only thing I can count on in this place. Yeah, I heard. Machines, work stoppage. Oh, those are just the latest malfunctions. Chain scrape's always been a few tools short of a kit. And right there is the biggest tool of all. Our lad? Not our problem. The bristlebacks are everybody's problem. Roland? You've heard of him, Yeah. but he's a story best told over a cold beer. Petra. I'm just passing through. I'm headed west. Oh, There's an embassy at Barrenlight I need to make happen, and then I keep moving. ah, of course. Bigger gears to grind. Well, Flamehair, good to see you. You've got to move on. Petra, But if you want a cold beer and a few laughs with an old friend, come find me at the brewery. Your choice. Oké. Na nézzük akkor, fedezzük le ezt a kis városban egy valamilyen. maybe Petra could use some support. But first things first, I need to find that workbench and upgrade my bow. Még fejleszte akarod? Fejlesztett a bajt egy jó dolgot. Csinálunk egy gyors mentést. Oké. You gotta move! Új harci verem. Láncmarrás szint egy. Az az én szintem. Minden oszaram, aki megírja az alatt. Beszélj a veremmesterrel. Nem beszélek. Üdv. You wanted to speak to me? Well, you know better than anyone it's a dangerous world out there, and not just against machines. Name's O'Dirk. This here's my training pit. Best place to practice close combat this side of the Forbidden West. Say, I wonder who'd win in a fight. You, the savior of Meridian, champion of the East, or the Enduring, master of the West. Who? The Enduring, a legendary Tanakh fighter, the master of masters. I've heard the Tanakh have training pits just like this one. It's how the warriors get so fierce, see? And only the very best from the pits get to train with the Enduring. So, to find the Enduring, I should look for these training pits if I'm ever out that way? You'll have to go far if you do. The Tanakh are split into 3 clans. 3 clans, 3 capitals, 3 training pits. My guess is you'd have to beat all of them if you want to train with the Enduring. If the Tanakh don't kill you on sight, that is. But that's a far spark in the wind. As for right now, I also offer challenges to test your fighting skill. Who would I be fighting exactly? You? Well, I know you're the savior and all, but you have to beat all the others first to challenge me. Rules are rules. We only use dull blades and practice arrows, mind. These drunken fools would run themselves through otherwise. You'll have to leave everything but your spear and practice arrows at the gate. But I'll look after your gear, not to worry. So, what do you say? Up for some training? Aha. I might Ki be. akarom próbálni. That's what I like to hear. Harci verem.
Elkezdett emberi ellenfelekkel szemben. Teljesítve összes kihívást a többi harcos ellen, hogy végül kiállhass a verem mesterre. A veremben fókuszált gyakorlatokban vagy nyílt ütéseket gyakorolhatott közelharci képességeidet. Kihívások, gyakorlás, szóval gyakorolható a közelharc feloldott kombókat egy tapasztalt ellenféllel szemben nyílt harcban. Kihívás. Nézd, nem máshoz. Blokktörő képzettséget, képzettség fel. Hívás, feladáshoz elkeseríted a rezonátorcsapás, képzettséget a képzettség fel. Blokktörő képzettséget. Na, akkor blokktörő és rezonátorcsapás. Blokktörő és rezonátorcsapás. Blokktörő és rezonátorcsapás. Képzettségek, mondom, akkor harcos. Itt a rezonátorcsapás. És volt még valami blokktörő. Itt van. Akkor ezt muszáj megtanulnom. Először támad az ellenséget közelharci támadásokkal, hogy feltöltsd energiával a láncsádat. Még egyszer mi? Feltöltöm energiával a láncsádat, és akkor lesz lila, vagy a... Akkor lesz kék. Ezután, amikor teljesen feltöltődött, nyom meg többet energizálásához. Oké. Ezt megszerezzük. Azonnal megtörheted az ellenség fegyveres védelmét, és ebeztetővé teheted őket egy következő támadással szemben. Tehát ha védekezik, akkor gyenge, és utána jön egy nehéz. Jó. Ezt is muszáj megtanulni. Jó. Most már jogosult vagyok, hogy harcolhatok ki. Up for some training? I set up something new while you were gone. Aha. Nézzük meg ezt. Ezeket az útjákat támadás készen áll? Készen áll? Almost ready to go? Yeah! Attacks are fast, but easily blocked. Kész is. So learn to combine them with other attacks. Erős támadás. Jön meg az R2-t, jöhet. Ez jóval lassabb. The attacks break weapon blocks and do more damage. But they're slow, so your opponents might counterattack. Igen, ezt észrevettem. Heves támadás. A heves támadásokkal Oké, nézzük meg ezt is.
Power attacks smash weapon blocks to really hammer an enemy with damage. But they're slow and leave you vulnerable, so pick your moment. Rezonátor csapás. Közelharci kombók és a heves támadások. Közelharc végrehajtásával láncsát gyorsabban töltődik fel energiával. Na nézzük. Töltsd fel láncsádat, üsd tovább az ellenfelt ellenvédet után, és a gombok gyorsabban töltik az energiát. Rázd meg a célt. Oké, nézzük csak. Most vége a láncsán. Yours seems to energize after attacks. I think landing heavy attacks with combinations will energize faster. És mikor töltsd fel? How to use that energy. Most Try feltöltöm. attacking your enemy. See if you can energize them. This one goes to the Nora. Aha. Ez érdekes volt. Hoppá. Mi ez? Nem jó? Nem. Nem értem. Defensive opponent. Break their weapon block, then follow through to attack with this combination. Okay. That's all for now. Let me know when you want to try some more training. Up for some training? I set up something new while you were gone. Akkor jöhetnek ezek. Időkorlát. És van rá kerek 1 percem. Oké. Company of house. Bring hail for the You like the sound of my Elmúlt. Anyway. If you keep repeating the same attacks, your enemy will dodge them. Vary your attacks and combinations. Make yourself less predictable. Close attention to your opponent's stance. Read their intentions. Nyertem? Choose your attacks to break their defense. A nyilat azt elszúrtuk. Kihívás teljesítve, nem baj. Oké. Közelharci kombók és a heves támadások végrehajtásával láncsát gyorsabban töltődik fel energiával. Na. Jöjjön ez? Let's go. 1, 2, 3, 1. You think your spear can deal with that armor? Use attacks to energize your spear. Then hit your opponent with a heavy or power attack to blast the armor off. Aha. The spear can give you the edge in battle. Keep energizing it and then your enemies. Triggering those energy blasts should help you vanquish your opponents.
Egész gyorsan ledaráltalak. Minden kihívást teljesítette, és most kihívhatod a veremmestert. Ez az. Kihívlak. Állj ki velem, ha mersz. Press me. Egy, kettő, három. Doesn't mean you're good series of attacks. Jaj, Yield! I yield! ez az. Haha, elsőre. És mit kapok? Well fought, friend. Well fought. Are you okay? Yeah. Ooh. Serves me right for thinking I could go up against the savior of Meridian. Here, have this. A little something for the new champion. Thank you, Hodirk. Don't be a stranger now. Come back whenever you'd like to spar again. Meg lesz. Mit kaptam? Tökéletes állapotú koponyát. És én azon mit kezdjek? Ott voltak más. Okay, that's all for now, I think. Good luck out there. Király. We are on the same side here, Olga. Van páncél. Van kérdőjel, oké, ez látható. Ismeretlen gépruhan. Mindjárt ezt a kérdőjét is megnézzük. Can't spin my around. Hey! A little clumsy, aren't you? Te meg valami főzetes emberke vagy? Nem léphetek veled interakcióba? Nem szeretjük egymást, oké? Akkor azt a géprohamosat nézzük már meg. Ezt az ismeretlen géprohamot. Itt van bent. Kéne jutni. Itt. Képrohamozni akarok. Ezt is szeretném megismerni. Ott van. Nézzük meg ezt is. It's a Tanakh game, but any tribe can enjoy it. Na, játsszak akkor. Revel in some strike, sister? Let me set the board. I was You just like that? passing by. First timer, huh? Don't worry about it. I'll go easy on you. You got any pieces? Sajnos nincs. No. Well, aren't you in luck then? I got an extra set, a Tanakh original straight out of the Forbidden West. Sit. I'll run you through it in a hot spark. I'll give you something special if you win it on my boards, too. Jó, még különleges. Na, üljünk le. Érdekel. Játszani akarok. Ilyen, nem tudom milyen játékot. Kezdőlet. Na, oktatóanyagok. Kihívások. Az ellenfél készlete. Igen, és itt az van, hogy nehézségi szint kezdő, vannak jutalmak, különleges jutalom. Kapok figurát. Ó. Na jó,
Játszani akarok, az ellenfél készleten van 2 szurikátája. Akkor van tábla. Nekem azért semmit nem mond. Kezdőlecke. Az ellenfél készlete 2/10 öp, és van 2 szurikátája és 64 zöld kocka. Összeállításpontok 2/10. És mi az a fogalomtár? Na jó. Ellenfél készletének megtekintése, miért most az... Öregásó. Közelharci típus. Jó, hát kezdjük el. Aztán gondolom, All right, let's megtanít. start off simple. The Tanakh like to say that Machine Strike is a game of pure strategy. We each get a set of pieces. Each piece represents a kind of machine, and Igen. each machine is worth a different number of victory points. To Igen. win the game, you'll need to gain 7 victory points by destroying the opponent's machines. It can be tricky remembering Okay. the details of every machine, so we use these notes to keep track of them. You see that number on the top right corner? Igen. That there is how many victory points you'll get for destroying that machine. Notes also tell you how far a piece can move, how powerful their attacks are, Aha. the distance they can strike from, Jézusom. and of course, their health. Húha. That's enough for now. Let's just play. I'll explain the rest as we go. I own the board, so I get to choose who goes first. Since this is your first time, I'll let you go. Usually you get to choose which pieces to set on the board, but this will do for now. Pick up that machine piece to your right, and move it forward. Tehát... Az orrom előtt kell lenni. 2 a támadás erőssége. And remember, each machine can only move a certain distance. Take a look at your notes if you need a reminder. Aha. De... 1... Ha én ide megyek, akkor támadó áll. Ő neki 2 kell lépnie. És ez a részt akkor... Akkor minden megyek. De nem? Akkor éppen 2. Easy enough, huh? Now, you get to move 2 machines each round. So go ahead and pick a second machine. Igen. Perfect. There's not much else to do for now, so just end your turn. Igen. We're forging onwards. Let me move my pieces here. And we're back to you. Igen. This time, why don't you try attacking one of my pieces? Try with that machine on your right first. Now Okay. move the piece close enough to attack one of my machines. When performing an attack, you'll be testing your machine's combat power against the opponent's. A machine's combat power is a combination of the terrain your machine is standing on and its own attack power. This board only has grassland terrain, which has no effect on a machine's combat power.
and your current machine has 2 points of attack power. So in total, your machine's combat power equals 2 points. Since my machine isn't the one attacking, it has 0 points of attack power. And just like your machine, it's not affected by grassland terrain. So right now, the difference in combat power between the two machines is 2 points. This means your machine can do 2 points of damage to my machine. Did you get all that? Uh-huh. És akkor támadlak. Jaj, nem. Knew Igen. you were a smart one. Finish up by attacking my machine. Akkor támadni akarok. Támadás? Not pulling any punches, huh? Now grab that second machine of yours. See Igen. how your machine can't move close enough to attack mine? You can make your machine sprint. That lets it move one space further. Try it out. Downside to sprinting is that your machine can no longer attack. Now, some players like to take a risk and overcharge their machine in cases like this. Overcharging lets you attack after a sprint, but it will damage your machine's health by 2 points. So use at your own discretion. Let's try doing that now so you can see what I mean. Akkor várja. Töltsek túl. És... Támad meg. That's about it for your turn then. Á, és akkor még az életem. Vége. Now, I'll let you in on a neat trick. That machine of yours, the one closest to me, grab a hold of it. Same as in the wilds, machines have both armored points and weak points. You can see them marked on the pieces. Blue shows where their armor is thickest. Hit them there and you'll do some damage, but not a lot. Now, red shows the machine's weak points. Hit those and you'll deal a mighty blow. Here, let me show you. Rotate that piece so your machine faces mine. Hát súlya a gyengé. Now let that machine have it. Off the board she goes, and there's your first victory points. You don't have 7 of them yet, so let's keep going. Your machine attacked mine, but hasn't moved yet. Go ahead and move downwards towards my remaining piece. You've already attacked a machine and moved your piece. But if you overcharge your machine, you can attack a second time. And by the look of your machine's health, you'd be sacrificing your piece to defeat mine. But sometimes that can be a good thing. Overcharge your machine to attack mine a second time, and I'll show you what I mean. Ain't that a thrill? Now, because your machine was knocked out at the same time as mine, we both get the victory points our machines are worth. Good news is, since you're the one attacking, you're going to receive your victory points before I do. Which means you can reach the coveted 7 victory points first. That's why sometimes losing a piece can be the best way to end a game in your favor. Now, you'll notice you didn't get quite up to 7 victory points this time, but you did destroy all my pieces. That means you're the winner! That wasn't so hard, was it? Just remember to always check for the best terrain to attack from. You'd be surprised the advantage you can gain over an opponent like that. I know it saved my behind in a game or 2. I'll try and remember that. Oh, before I forget, these are all my spare pieces. I want the Savior of Meridian to have them.
It's a small set to be sure, but it should be enough to get you in on any strike games you find out there. You might even fancy looking out for them strike carvers. They've got all kinds of unique pieces that can turn a game in your favor, though they'll need the right materials to craft you one. Or you might find them in the wilds if you're lucky. You know, I've lost my fair share of pieces after a night of machine hunting or brew hopping. No need to thank me. Always a pleasure to help out new strike players. Now, if you feel like playing a real game, I've got plenty of other boards. I could even teach you a few more tricks if you're up for it. Thanks. I'll think about it. Na nézzünk egy igazit. Let's play! Játszunk. I'm up. You're up, Red. I got a tough fight ahead of me. Time to make my move. Well, that's done now. Mi van? I won! Hát ilyen Oh, nincs. but I'll play you again if you want. Újra. Good luck. My turn. Your move, Red. Armor is your best friend in this game, I'm telling you. A single machine left? That ain't good. Okay, let's see. Off the board it goes. Oh, I Haha, thought ez I az. had that one.
És hogyha ezt megvan, akkor kapok egy sertésátú rohamfigurát. Húha. This is gonna be fun. Kit raktál oda? Time to get serious. Na nézzük. Your turn. Ez kettőt tud lépni. My turn. That's it for me. Hey! Oh, that was the perfect spot. Knocked right off the board.
Ennek az oldala sérülékeny. Az oldala. Hey, I like that piece where it was. I'm up. One less piece on the board. Board's all yours. That was brutal. Armor is a machine's best defense. Just one piece left. That sure dampens the forge. Okay, let's see. Oldalról sérülékeny kicsit. Az oldala. Tudok támadni. Túltöltjük. És támad. Ah, looks like I lost. Övök. Ez tök jó. Hú, azt a köszi a Ricsia rengeteg sok megosztást, meg lájkot is, és szia, jó reggelt! Kezdő gyakorlat nehéz. Ó, de egyébként ez tök jó az a játék. Jó, Don't be a stranger. még visszajövök ám hozzá, ne izgulj. Azt megcsináltuk. Küldetés. Körülbelül menjen. Igen. Géproham megtanulása. Azzal szórakoztam az előbb most. Hey, Az finom lesz. Milda.
Took some of your stew last time I went into the wilds. Kept me going for a week. Felt like I could have put a strider in a sleeper hold. Enjoy it while it lasts. Sounds like you're serving up some impressive provisions here. Not again. You can have the discount too, but you'll have to come back later. I think you have me confused with someone else. Olvin didn't send you? No. Oh, my apologies. It's just that his minions won't stop pestering me. Now I've even worn out my special grill. Since I'm in the midst of a crisis, perhaps you could skip to what it is you wanted? Some of your food? Of course. Are Ulvin's people causing you problems? Oh, yeah. They constantly demand my best, but the equipment I need to make my signature dishes isn't built for batch cooking. And don't get me started on the Ulvin discount they feel so entitled to. And if you refuse? I make meals. No trouble. How did you end up in Chainscrape? Heard about a new and upcoming town at the edge of the frontier. Where there's a town, there's a tavern. That was good work. So I got myself out here and started cooking. Some of these people had never tasted proper boars and berries stew before. Anyway, next thing I knew, people kept coming back. Guess they liked my food. Or the ale. Valami még biztos. Your last customer mentioned your cooking really kept him going out in the wild. Where I'm headed, I could use some of that. I would be happy to oblige, especially since you have the decency to ask pleasantly. But my special groove griddle is no more. Without it, I can't cook any of my signature dishes. I hate to think what'll happen when I'm forced to refuse Ulvin or his goons. Even if I already had the right ingredients, there's nothing I can do. Unless you can source me a temporary replacement? What do you need? For the ingredients. A few pieces of decent wild meat, and I'd say a big handful of bitter leaf stems. That'll do. As for the griddle, a corrugated metal panel might suffice, until I can have a new one forged. You'd likely find one in the scrounger pile, if you follow the river to the northeast. Don't worry, I'll clean it first. You'll have no issue finding boars and bitter leaf on your way. Assuming you're as much a hunter-gatherer as your clothing suggests. Thanks. I'll keep an eye out. So that's what gratitude sounds like. And don't let anyone push you around, okay? If you say so. Mi az az öröm? Mi a tudsz az az? Minden nem van hozzá. Biztos szereztem örömet. Tehát van még felkiáltójel, azt is megköszedjük. Mindent is megnézünk. Szia! What do you want, Ulvin? Some kind of payment? My dear magistrate, you think I can be bought? If you want that whistle blown, all you have to do is have your soldiers remove the bristlebacks and sign the concession decree. Face it, what other choice do you have? Hi. Savior, what auspicious timing. Might we discuss a matter of importance to the Sundom? We might. Later. Very well. I shall be waiting. So, the savior herself. Walloper of Derval, gutter of Hughes. Maybe. I've heard many tales of your beauty and heroics, my fierce lady warrior. Ulvin Freehold, at your service. So, what could have dragged you away from the fine silks and wine of Meridian to this smudge of a settlement? Your saviorly attention must be needed elsewhere. I'm here for the embassy and... The embassy? Why, by the forge. Ah.
Greater gears for greater matters. Guess that means you'll be moving on. Once I've dealt with any problems around here that need my saviorly attention. Ah, the bristlebacks, of course. Got to get rid of them if you want that embassy to take place. Well, let's get to it, hey? And off you go. Not so fast. És a kárját. Munkabeszüntetés. You don't seem to have a high opinion of the magistrate? Well, I refuse to play nice to some fancy-robed parchment butcher when my fellow laborers are being bullied, intimidated, and taken advantage of. How noble of you. Noble, ha! Born with a hammer in hand, I was. Nobody handed me anything or dropped opportunity into my lap. Everything I've achieved, I've done on my own. And where is this hammer now? The burden of leadership forced me to set it aside. The Carja risk nothing, while demanding that good Osram gamble with their lives out there. Someone had to step up and say no more. You ordered the work stoppage? Indeed I did. We're laborers, not soldiers. Until the Carja clean up their mess and give us the fair deal we deserve, I'm not risking Osram lives. Fair deal? You mean your concession decree? It's not my decree. It's on behalf of all the good Osram laborers of this land who do all the back-breaking work, while only the Carja reap the rewards. All we're asking for is the ability to share in this prosperity for a land worked by the people, for the people. Right. And just how much would be your share? Only an amount appropriate to my contributions to this community, of course. Where's the whistle? Right in the middle of town. There's a threat out there. I'm not endangering innocent Osram lives. I'm going to clear out the bristlebacks. And when I'm done, this valley is going to get moving. If that's what it takes. Until then, I'll keep looking after the safety of these good folk. Just be ready to blow the whistle. Better see what that Carja magistrate wanted. I bet he's in the town. Na várjál. Ez mi ez az izéjel itt? Sört és hátul beszél, kárja, magisztrátus. Ez csak egy... Oké. Akkor most vissza kell ide menni. Vagy... Küldetések... Menni... van megbízatás, ez viszont már elég küldi. És ez hetes szintű. Ja, ezt megnézzük. Ha elhagyom a helyet, akkor így akarom elhagyni utána. Kint bolyongok. Ez is bent sörözik. Mindenki bent sörözik. Itt vagy. Na beszéljünk. Savior, thank you for taking the time, and my condolences that you had to endure Olvant's bloviating. I've dealt with worse. It sounds like he's really trying to put you over the barrel. The idea that the Carja purposely let bristlebacks into the Daunt, it's completely absurd. But the louder and longer he says it, the more support he'll get for his damned concession decree. How did the bristlebacks get into the Daunt? No one knows for sure. The first report of them came from west of the quarry. Unless they have wings I don't know about, I don't see how they could have come over the mountains. No other way in. The only way I know about is barren light. Look,
If you can get to the bottom of this, I can offer a considerable bounty in return. Help me shut Ulvund up. Segítsen. Konszenziós egyezmény. What is this concession decree that Ulvund wants? He wants the Sundom to designate portions of the Daunt as Oseram holdings. Only the portions, mind you, that produce any value. Let me guess. Because he stands to profit Ebben somehow? van, hogy hasznot hoz. Exactly. Yeah. With the Daunt under Oseram law, he could secure more investment for their numerous ventures. He can't get those investments without the concession? No. Not while there's a chance the Sundom could revoke their access. Hence, why the concession is so important to him. And why blaming the Karja for the bristlebacks, no matter how absurd, works in his favor. How does blaming the Karja for the bristlebacks help Ulvund get his concession? Look around. This may be the Sundom, but chain scrape is all gears and rust and bad ale. Claiming that the Karja loosed the bristlebacks in order to intimidate Oseram laborers into obedience. Well, let's just say no one here has forgotten the atrocities of the mad Sun King. And with the bristlebacks bringing work in the valley to a halt, Ulvund has plenty of time to pick at barely healed wounds. And if the Oseram refuse to work, unless the concession is signed, you won't have a choice. Correct. The reconstruction of Barren Light must continue. How did you get stuck out here? I asked for the posting, believe it or not. Overseeing the entire valley on behalf of the Sun King? It was an honor. Is an honor, I mean. But your job would be a lot easier without someone like Ulvund blasting fire all the time. Ulvund's not going anywhere. He's been around longer than I have. Even fancies himself the founder of Chainscrape. I'll find a way to live with him. I have to. You said the bristlebacks were first spotted west of the quarry? Yes, according to one terrified laborer, said the ground trembled before they came charging down the hillside. He took off and ran all the way here. Good place to start looking then. To learn the truth. Maybe Ulvund will stop blaming the Karja for every problem under the sun, and maybe then he'll actually focus on rebuilding Barren Light instead. Oké. Ez ide hív. Akkor megyek ide. És küldetés, megbízásunk. És akkor nézd, így. Megszerezzük neki azt, ami kell. Ő nem. Hol tudok itt kijutni? Hoppá, ott sül az ebédem. Finci malack. Fincsi malacka nyomni. Jó kis szaronka. Hú, az mivel jó? Mivel jó? Zsíros kenyér, hagymával. És most megéheztem. De nem várják. Na most segítek ebbe a kajás dologba, akkor valami guszti kaját fog ez nekem ide rittyenteni? Jó. Mivel idő van, ezért ezt a itt. Must be a bristleback. Maybe Erend took it down? Ezt a titten itt. A vizet, ezt a ját. Nem menekülsz, caca. Megvan. Tudom, mire jó a húsodra. Kell. Inni. Jó.
Hát, ez kell. Ugye az mindig jól jön. Uti. Papi. Jönk. Szedd a lábad, Éloy. Menj a gyűjtögető területéhez. Oké. Haha, futtába király vagyok ezzel a kontrollerrel. A PS4-esen nem vagyok egyébként ilyen menő. Nem tudok így célozni, mint most, amiket itt láttalak. Jó, megteltünk. Hoppá! Hoppá, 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 hoppá. Ezt lekapjuk róla. Jó, oké. Most nem csinálunk többet. Kell neked felállni. A rokomangusztás páros. Basszus. Nem jó. Jó. Ezt lerobbantottuk. Nem vannak itt izgalmak. Majd beszorultam? Sose jó. Jó, oké, föl tankoltam magam, király. Eltaláltad, büszke lesz magam. Így. Igen, ezt nem szabad ebben a játékban csinálni. Na most, hol volt az a... király. Király, jó vagy, mint az előző rész. Na, gyere szépen. Gyere szépen innen. Gyere szépen. Gyere szépen. Gyere szépen. Oh. Jó. Talán senkit nem fog zavarni, azt kiütöm. Így szépen jön is felénk. Mégis milyen mikrofonon jársz? Mi a? Hát, te cuki vagy. Hát ez aranyos. Eszem a szívedet, de cuki vagy. Próbáljam mennem, az aranyos vagy. Jó. Nem a csapás? Ide jöttél hozzám? Jó, ott azok ketten dolgozok, akkor említesszük a távolapi munkás.
akkor őt már megkerül, akkor... Hova? Papapá. Igen. Gyere kicsit közelebb. Gyere! Gyere szépen közelebb. Oh, szép volt. Ah, hagyma az igazi. Pack's full, but my stash has room. Jaj. A nagyok hagymában nyomják. Na. Gyűjtögessünk. No, that'll pay. Malacka. Better check another scrap pile. No. Sári sár. Szerintem is. Na, de kíváncsi vagyok, milyen fincsi kaját fogok kapni, ha megtalálom a I think I have everything I need from Ah, Lilith. meg is van. Good thing too. I could use a decent meal. Ezeket, ha még szépen elbántam velük. Get this turned into something tasty. Húha, itt aztán a lút. Gyerekek, nem? Kevés? Jó. Szerintem kész vagyok. Van valami zöld. Ja, és akkor most ezt leadjuk, és akkor... Én nyugodt vagyok. Jó, aztán ha nem bánjátok már meg a... úgy önmagában a Horizonból is így ennyi volt sajnos. Csak hétköznap nem lesz időm megint streamelni. Hétvégén meg csak azért nem lesz Horizon, mert igazából ez a nézzünk bele, ez annyi célt szolgál, ha már pénzt költöttem a játékra, akkor már nézzünk bele. Meg direkt így, inkább így aki nézi ezt a videót, annak így meg akartam hozni a kedvét. És akkor ez így nem azt jelenti, hogy akkor így a játéka ennyi volt, többet soha nem Horizon-özünk. Természetesen ki fogjuk játszani. De mivel alapból vár egy Immortals, hogy végre befejezzem, meg ott van az AC, meg a Far Cry végigjátszás, és így ezért szegény. Én, hogy kénytelen leszünk így parkolópályára tenni egy kis időre. De mindenképp lesz Horizon Zero Dawn, és utána Forbidden West is. Végigjátszás téren. Csak most március közepéig biztos, hogy ez a péntek este, szombat reggeli stream lesz. Szerintem ezt úgy tudom tartani. Köszi. Na, kerülök. Na, nézzük erre, még kíváncsi voltam, hogy van-e valami kaj a játékban. And dare I say it, I even got my own back. Yes, I did. I'm Na, listening. ügyes volt. When I made his meal, Amikor I elkészítettem az used ételt, 3 3 csiket pinches sütettem of bele. salt Igen. instead of 2. 2 hely. Each Gratulálok. begins with a single step, I guess. I Rendesen. think I have everything you asked for. Then just as you have inspired me, Akkor let us hogy see if I can return the favor. költözetére Time to sok. cook. Tudom, hogy viszont az. De lőttem most ki akkor azt az edényt. Haja animáció. Júj, legyen pincsi puszti képe, kérlek szépen, kérlek. Azt tudjuk, hogy finom lesz, de hogy néz ki? Hát Wow. Milda, that was nem derül ki, hogy néz ki. Next time you want the best provisions, you know where to find me. Your next order of any dish A will be házaim. Az jól hangzik. And don't forget to stand up for yourself. funny you should say that.
As it happens, I'm already cooking up my next portion of resistance. Hope to see you again. Nem, megtalálkozunk. Ez aranyos volt. De akkor... Na, várjál. Az étel egy időre előnyöket és képzettségerősítést ad. Infótól kapott élelemtől gyorsabban áll helyre a koncentrációt. Vigyél hozzá valókat a szakácsoknak bárhol a világban, és így szerezhetsz élelmet. Egyszerre csak egy élelem hatás lehet aktív. Maybe a good idea to snack up on some food before I head back out. See what else others cooking up. Engem is érdekel. Ott. Mi az a felkiáltó jel? Barátom. Free meal? Go on, peruse my menu. Új étlap is van. Használati tárgy. Szóval. Kiválasztás. Oké, de én itt hogy tudok lapozni, mondjuk. Hú, de... Gyerekek, én éhes lettem. Helyi ragú. Élelem. Egyszerű étel, amelyet úgy készítenek, hogy a zöldséget mindenféle darabját egy edénybe dobják, és órákon keresztül párolják gyógynövények és fűszerekkel. Guszti vagy, de... Zöldségeket mindenféle darabját egy edénybe dobják, és úgy párolják, akkor mikor is ott az a csirke? Úgy, mellesleg. 20 maxes életerő 3 percre, visszaad 25 életerőt és 25 erőmét. Fazék java. Na, mindenképp így néz ki. Az úgy kiábrándító volt. Nézzük meg a töltött nyárs. Feltölti az erőlét regeneráció képességet 2 szinten, visszat életerőt és az erőlétet. Méduf csemegéje. Felörösíti a közelharci sebzés képességet 2 szinten 3 perc. Na jó, hát ez egy kanonimációt azért nézzünk még meg. Gyakori, nem gyakori, ritka. De itt árakat se látok, csak konténereket. Legyen egy gyakori. Helyi ragú. Legyen ezzel a képnyitányíróval. Na mindegy, mi van itt? Feladat létrehozása vagy megvásárlás? Vásárolom. Vásárolni kívánt mennyiség. Ingyen van, akkor várja. Akkor már legyünk telhetetlenek? Akkor töltött nyersat kérnék már. Az is ingyen vannak. Akkor már 2 kérek belőle. Ugye? Nekem is. De figyelj, ingyen van. Hát akkor már nagyon ritkát kérném szépen. Igen? Ennyi? És mi ez a feladat létrehozása? Töltött nyers. Szeretnéd ezt a feladatot aktív küldetésként beállítani? Ő nem. És ott vannak a költségek, most már van. És gondolom, akkor a feladatnak az a lényege. És nincs animáció. És ott van alul. Király. Király. Na, király.
Király. Komolyan. Király. Na jó. Hát? Innen megyünk a tábortűzhöz, mert ez a játék mentése. Manuális mentés. Ki a peremre? Jó, felülírjuk. Igen. Na jó, akkor hát srácok, ennyi volt az irodalomban, remélem meghoztam akkor a kedveteket, vagy a Forbidden West, meghoztam a kedvetek a játékhoz. Tényleg megéri még PS4-en is megvenni, mert ingyen upgrade-elődik a PS5-re, és a PS4-es verzió még olcsóbb is. És remélem akkor így az ebédidőhöz közel, akkor már az étvágyatokat is egy ilyen finom lakomával zártuk ezt a streamet. Legyetek jók, találkozunk legközelebb péntek este, akkor pedig belenézzünk az Elden Ringbe. Eddig is teljen jól napotok, érezzétek jól magatokat. Köszi, és sziasztok, találkozunk legközelebb.